Karácsonyi dekorációmról csinálnék egy kis filmet. A ablakon láthatjátok. Sajnos mi a manuálisan állítom az édességet, és csak kijelzőre látom, nem tudom mondani, így. Eléggé nem vagyok biztos a édességben, de folyosót láthatjátok, visszazúgnak, és menjünk el szépen a folyosón. Láthatjátok, hogy felkészítettem a folyosót, a lépcsőt is, és egy látszalag fut végig a korlát mellett. Teljesség. És így néz ki. Szépen elvihet egy két égős sor. Lépcső ugyanúgy két égős sorban, és a fenyőfán meg 3. Mondjuk most lényegében elég rövidke fenyőfát sikerült szerezni, de azért szép ez is. Ja, hangulatos, szerintem nagyon hangulatos. Már csak egy finom forrócsok hiányzik hozzá. És ebben a karácsony hangulat. Azért nem telefonnal veszem fel, a telefonnal gyenge fényben nagyon zajos, és a minősége csapnivaló úgy zajosan. De el is felejtettem, hogy ma már manuálisan is tudok videózni a kamerámmal is. És ha minden jól megy, akkor szép éves visszaadja. Na jó, srácok, ennyi lenne. Boldog karácsony!